Hailey és az ukrán születésű férje Oleg Seattle-ben vennének házat. De a stílusáról még nem döntöttek. Hailey a hagyományok híve. Már látom, hogy viktoriánus házban, viktoriánus regényeket olvasok. Oleg a modernitásé. Az az egész konyha fel van újítva. Igen, korszerű és nagyon modern. Vajon a modernitás vagy a hagyományok nyernek? Esetleg kiüthetitek a falakat. Vagy keresünk egy másik házat. Házvadászok. Könyvesboltba? Vannak új könyvek és használtak is, meg persze rengeteg érdekesség. Oleg vagyok. Ukrajnából származom. Üzleti tanácsadással foglalkozom. Hailey vagyok, drágakövekkel foglalkozom, és az egyik ékszertársaságnál dolgozom. Prágában éltünk, és ott találkoztunk. Munka után elmentem meginni egy kávét a szokásos helyre. Amíg a sorban álltam, hallottam, hogy valaki angolul telefonál, ami azon a környéken szokatlan volt. Oda mentem, és elkezdtünk beszélgetni. Csak néztem, ki ez a jóképű idegen. És onnan már nem volt megállás. Egy év múlva összeházasodtunk. A szerelem vihara volt ez. Menjünk el abba az új mediterrán étterembe. Mit szólsz hozzá? 2 éve, hogy visszaköltöztünk Seattle-be. Pillanatnyilag lakást bérelünk a város központjában. Kényelmes, hogy csak kilépünk az ajtón, és minden a közelünkben van. Éttermek, bevásárlóközpontok. Minden. Kissé elkényelmesedtünk. Kérek szépen egy lattét. Hosszút vagy rövidet? Hosszút. Azért veszünk házat, mert megemelték a bérleti díjunkat. Tulajdonképpen ez a fő oka annak, hogy rászántuk magunkat. Ez a zsebünkhöz van szabva. 450 000. Legalább 3 szobásat szeretnénk. És kellene egy szoba, ahol tudnék nyugodtan dolgozni. Persze nem ártana, ha lenne hely terjeszkedésre, mert lassan családalapításra is gondolnunk kell. Felújított konyhát szeretnék, új felszereléssel. Tornác. Igen, vagy tornác, vagy valamiféle terasz. Oké. Számomra kizáró ok, ha valami plusz munka lenne a házzal. Csak is a kulcsra kész érdekelne. Mivel valószínűleg nem én leszek, aki a javításokat végzi, el kell fogadnom ezt a kérését. Habár nem szégyellek kalapácsot fogni. Csak nem tudom, hogy mi lesz a vége. Legjobb, ha ezt kihagyjuk. De van, amiben nem értenek egyet. Én inkább a modern építészetet kedvelem. Hailey pedig a klasszikusat, tradicionálisat. Európában nőttem fel, és csak klasszikus építészetet láttam. Ezért kedvelem inkább a modernebb stílusokat. Az még ismeretlen számomra. Szeretem a régebbi házakat. Szépen vannak kidolgozva. És mindegyiknek van saját története. A beépített szekrények biztos eredetiek, még a 20-as évekből. Igen. Oké, ez engem hidegen hagy. Nekem tetszik. Nem tudom, hogy fogunk ebben kiegyezni. Azt hiszem, lesz néhány vitánk erről. Szerinted beköltöznél velem egy régi viktoriánus házba? Hajlandó vagyok engedményeket tenni. Értem. Kezdetnek nem rossz. Először azt kell tisztáznunk a számukra, hogy $450,000 mit lehet megvenni Seattle-ben. Vagy egy nagyobb sorházat, vagy egy egyedülálló házat, amely minden bizonnyal némi javítást igényel. Az első ház, amit megnéznek, 10 percre van a központtól. Nagy a hangzavar itt kint. Forgalmas ez az utca. Ez a zaj behaladszik a házba is. Nem, mert inkább hátul lennétek, és a fa is lefogja. Tetszik, hogy ilyen hagyományos a stílusa. Olyan régies. Hát igen, 1913-ban épült. Oké. Ez inkább Hailey esete. Tetszik ez a tornác. Nyáron biztos egész napokat ülnék itt kint. Az áron 450,000, 5 szobás, 2 fürdőszobás, 220 négyzetméter. Nagy. Az jó, mert azt jelenti, ha többen leszünk, nem kell elköltöznünk. Igen. Pontosan. Nézd, olmozott üvegablakok. Nagyon aranyosak. Ez itt az előszoba, innen nyílik a nappali. Gyönyörűek a koszorú párkányok. Ez az eredeti padló? Igen, az eredeti. És milyen fából van? Fenyőből. Mintha nem rég újították volna fel. Ezt a szobát meg az ebédlőt is nemrég renoválták. Szuper. Tetszik ez az ablakpárkány. Már látom, hogy viktoriánus házban, viktoriánus regényeket olvasok.
Meg tudnám szokni. A kandalló modernizált, gázzal működik. Kár, hogy leszették az eredeti burkolatot. Ez a márvány nem illik a ház stílusához. Engem annyira nem zavar. Új és tiszta. Tényleg oda van az újért. Így igaz. Ez tetszik. Szép építészeti jellegzetesség. Ezt utoljára a 90-es években újították fel. Ráadásul a 90-es évek elején. A mosogató szörnyű. A padló, a gáztűzhely, a szekrények, mindent le kell cserélni. A jó dolog, hogy nem nagy a konyha. Így kevesebb pénzt kell költenetek az esetleges felújításokra, ha szükséges. Nem is tudom, hogy ez most jó vagy rossz. Van egy fedett tornáca is. Ez nagyon tetszik. Mivel fedett, az év minden napján grillezhettek itt. De az udvar elég zilált. Az jó mondjuk, hogy nem látnak be. Igen, de rengeteg munkánk lenne vele. Innen hiányzik egy oszlop. Nem tudom, hogy hiányzik-e, vagy az építész így tervezte. Egy kicsit fura. És most jöhet a pince. Ez nagyon meredek. Nem hiszem, hogy ez bejönne. Én sem hiszem, hogy ez bejön neked. Te jó ég. Ez itt az úgynevezett mosókonyhátok. Kicsit kísérteties. És ha lejtesz valamit, újra mosnod kell. Ennek a folyosónak a végén van még 2 szoba, közöttük egy fürdővel. Jaj, ne! Úgy tűnik, itt felújítást végeztek, de nem úgy sikerült, ahogy szerették volna. A tartály teteje törött. A mosdó iszonyat. Egyáltalán nem tetszik. Rengeteg munka lenne itt. Értem, hogy Hayleynek tetszik ez a bizonyos stílus, de ezzel csak terhet vállalnánk magunkra, ami sok munkával járna. Ez a lépcsőfeljáró nagyon szép. Az emeleten 2 szoba van, és a hálószoba. Itt van a fürdő. Ez a mosdó tetszik. Szép, de itt bent alig van hely. De kicsi. Szerinted be tudunk ide rakni egy francia ágyat? Nem hiszem. Vagy kiüthetitek a falakat. Vagy keresünk egy másik házat. Vannak olyan részletei, amelyek nagyon tetszenek. De azt is látom, hogy nagyon sok munka várna ránk, ha emellett döntenénk. Nem tudom, hogy elkötelezném-e magam egy ilyen nagy házzal. A keretünk felső határán inog az ára, és nem tudom, hogy miből fogjuk felújítani. Azért még nem húzzuk le a listáról. Biztos hosszan laknánk itt. Annyi idő alatt meg úgy alakíthatnánk át, ahogy szeretnénk. Az igaz, majd még átgondoljuk. Itt az a bútorbolt, amit meg akartam mutatni. Nagyon jónak tűnik. És leárazás van, úgyhogy nézzük meg. Hát, ha találunk valamit. $450 000 költségvetésből gazdálkodva Hayley és Oleg házat vennének Seattle-ben. Persze a házkeresés sohasem egyszerű. Homlok egyenesen más az ízlésük. Oleg inkább az új épületeket, új stílusokat kedveli. Hayley inkább a századfordulós, aprólékosan kimunkált házakért rajong. Már megnéztek egy viktoriánus stílusú házat, ami Hayleynek nagyon tetszett. De Oleg nem örül, hogy sok munka lenne vele. Ezért ma Rachel egy kulcsra kész modern építésű házat mutat nekik. Szerencséjükre ez is csak 10 percre van a központtól. Ide találtatok? Igen, gond nélkül. Ezt most dobták piacra, az ára $445 000. A külsejével nem vagyok kibékülve. Túl modern? Hát, Nekem tetszik? na. Persze, hogy tetszik. Igazából ilyenre nem gondoltam, és mintha mindkét oldalon szomszédok lennének. Abban reménykedtem, ha kiköltözünk a lakásból, többé már nem lesznek elválasztó falak. Ha már házat veszünk, olyan legyen, ahol nincsenek közvetlen szomszédaink. Az azért vigasztal, hogy van egy kis tornácocskája. Igen, és fönt is van egy terasz, ami szerintem neked nagyon bejön majd. Oké. Tetszik, hogy rögtön a nappali szobába lépünk be. És a méretei is jók. Ide rakhatnánk a kanapét, ide meg a tévét. Úgy van, a borhűtő közelében lehetne a kanapé. Borhűtő, izgalmasan hangzik. Ez nagy pluszt jelent. Nagyon menő. Ez egy rendkívüli modern konyha, de azt hiszem meg tudnám szokni. Külön dicséretes, hogy fapadlója van.
Azt látom, hogy minden berendezés új. Minden rozsdamentes felületű. Korszerű, nagyon modern, és látszik, hogy ezt a konyhát aprólékosan megtervezték. Nagyon tetszik, hogy a szekrényekben van világítás. Ezt a konyhát biztos nem kell felújítanotok. Az is jó, hogy egyben van a nappalival. Mindent elönt a természetes fény, és ez nagyon fontos egy házban. A mosókonyha és a vendégszobák az emeleten vannak. A folyosó végén van a fürdő, amire 2 szoba jut ezen a szinten. De jó ez a kád. Szépek a csempék, és úgy látszik, bőven van hely is.